Na. Kezdünk? Igen, aha, mehet jó. a mozi. Hogy lehet ezzel zoomolni, meg ilyen? Hű, most bepárás. Még ilyen szarfilmet nem láttam. Ami a fenére. Ezzel tudsz zoomolni, ott a... meg lehet. Mondjál valami értelmeset. Hello, szív. Mondjál valami érted? Nem ideg a meleg víz. Hello, szív. Nem minek a meleg víz? Hello, gyerekek. Itt egy pillanat kis magyar. Nyilatkozzatok már. Tisztelt bíróság. Facebookból. Facebookon rajta van. Ott van. Ott meg a csendesek, csendes bolondok. Csendes őrülnek, csendesé. Aki egész nap elég aludta a Dragon Ball-t. Ennyi módjak, mint a nagyhalalnak. Nem nyilatkozol? Mit? Várjatok, a két fiatalt is fel kell vegyük. Te vagy a legfiatalabb. Nem, Üzzé, te vagy a legfiatalabb. Ő Gyuri. Ő meg Zoli. A hegyről? Kicsi volt. És akkor megy a kanonizálni, fiú. Doktor úr. Ez már pornó videó. Üzensz Mónikának? Mónika, remélem a torta szerdára készül. Pussél el. Vedd fel a doktor urat. Doktor úr. Doktor urat vedd fel. Ne, a doktor urat. Doktor Dulittle. Üzensz valamit anyukádnak? Megbolondult a kicsi fia. Várjatok, az öregekről is készítsünk már egy videót, mert... Ő lenni ott a szatyros Jani? Én vagyok a Satyros Jani. Naponta 3 satyorral járok. És egész nap alszik. Egész nap alszom. Hol él, Szatyorba? Mondjad amerikásan, János Szatyor vagy. Angie János, Szatyor. És akkor jövünk őt is analizálni. Ne hagyd abba, csinálj, a prostatámat megbaszívasztad. Te is üzenj anyukádnak, tudod? Szia mama! És akkor őt is Otthon vagy? Őt is hozzá analizálni. Mindenkit meganalizál. Mit csinál? Mindenkit meganalizál. A beteg analizációja a beteg analizációja megtörtént, a gyógyszert orálisan bevette. Mondom már meg. Egy hét harmadik dobott cigit. Mi vagyunk a pudingok. Ő meg a port. Ő csak a port szívja. Meg az ődet. Vagy valami hasonló. Kisfiam. Az ődet szívom. Kisfiam. A neon szívja? Apja és fia. 5 napja ismerem. Fiam. Mióta? Mióta? Fogad a lánya. És 5 napja. régóta vágytál rá, hogy megismerd apukádat? Elviszed neki. És jó vele? Várom az anyukáját. Ide gyere, fiam. Mónikának üzenem. Mónikán? Kedves Mónika! Ez a Baudika Sau. Mondjad mindenki azt. Én lőttem a zsíres, hogy Mondjad sokat csinálj. Vagyis én mondom. Jó, mondjad. Mondjad, nem? Kettőt csinálják. Kettő. Jó. Fiúk nagyon szeretik, főleg a kisfiam. Ez nagyon komoly. Engem ne félre, csak a mellemet. Várjál. Kapjál le, oda-oda. Kapjál. Csak a mellemet, csak a mellemet. A bíbomat, a bíbomat. Mondtam az alszót, meg annyira nem tudjuk. Te kiskorú vagy. Kiskorú vagy. Ez egy családi fotyó. Várjál, mutatok neked valamit. Mutatok neked valamit.
Jó meghíztál itt pár nap alatt. Hány éves apuka vagy? 8. Én még csak Megy a nyauckert. Hanyadik hónapban vagy? Azt mondja, nyauckert. Nem csak 7 napja vagyunk itt? Kint készült, tudod. Nincs messze. Ingyen van és bérmentes. Nem bérmentes? Nekünk kell kicsit nyelv. Igen? Kedves doktornő. Kérjük, nyilatkozzon. Nyilatkozott. Tényleg nem ingyen? Öt is analizál. Rosszák Mónika az RTL. És még nekünk sem. Zsoltinak üzenem, Igen. most már őróla is van videófelvétel. Na ezt nem magyarázod. Ki 2 éves? Reggel feltesszük a Facebookra. Ó, majd orba vágnak. Azt mehetek a személyszetre. Jó napot Jó napot. A bőre. Te is persze. Milyen bőre? A jó bőre. Jó bőre. Jó bőre. Jó bő. Jó bőre. És te is legyél már benne amúgy a videóban, már nem azért. Add el a 2 falit. Hát ez rohadt hosszú idő volt, hallod? Mondj valami jó. Nem tudok értelmezni. Egész nap aludtál. De ez Egész nap aludtál. Nem És sikerült. most hülyén? Hát nem csak a hasonló se. Hát sajnálom. Ez Nagyon nem nagy. nyert mikrofont. Na és most góha van. Kicsi Lego. Most jöttem a 8-ból. Mész a Én vagyok 9-be. Flór Andris. Floreszkáló. Van egy új számom. Hallgassátok meg. A 4 kicsi Lego. És vágjuk az erőket, mint 4 kicsi elmó. Szavazzatok rám! Szavazzatok rám! Az SP-t azt nem szívni kell? Mi? Az SP-t azt nem De szívni az SP kell? az nem a Mit sípos sípa. Ricsit vagy mi? Nem, az a speed. Ricsikém nagyon szépen nézek ki. Jó van, srácok, ne buziskodjatok már. Üveget kikarcolja. Ahogy Tervi hívná, üvegvágó. Na jó, ha már eleget szerepeltünk a tévébe. Benne Kicsi lesz fiú meg a ott tévé. cigizik. Anyukát tudja, hogy cigizik? De is nézd. Nem mondtam, hogy 18 éves? Apja fia. Ne figyelj. Maradjál. Ő az első szülött? Hogy készült? Megizzadtál benne? 8 kilót is idó. Hanyadik száz cigid még ma? Harmadik, de szerintem vagy 15 perc alatt. Az jó. Mit De még csinálsz? akkor Mit is. csinálsz? Fészkockabú. Mi, még ott is te vagy? Ó, figyelj, simán én mindenhol érted. Tiszta új. Tudod, ego. Mi ez a buli itt? Anyukám. Igen? Belehogy nem. Nem vagy olyan nagy darab. Még a szopos stádiumban vagy? Virítsd a cickót. Virítsd a cicit. Virítsd a cicit. Rambo. Gyuri, gyere már ide. Tiszta jó. Gyere hát. Gyere már ide. Ti még úgy se voltatok benne. Viktor, az már álmos? Ennyi volt a kockulás? Felébredtél? Nyilatkozva. Lenne egy kérdésem. Mi? Hogyha a Peugeot úgy írod le, hogy Peugeot, Igen. akkor a Reugeot hogy írod le? Reugeot. Mit iszol? Melyik úti fehér? Tonik vízzel. Én azt hittem, hogy házi bájika. Az is van benne. Hát te mit iszol? Kannásbor. Ez diólikőr. Gumibogyó szört. Pici gyújtó. Pici. Picike. Nem gyullad. Hát igen. Hát te nagyon a fénybe akarsz lenni. Benne leszek a tévében. És a legjobb az ez. Küldtág ezt?
Vajár, ne! Mindjárt, amúgy hallgass, recsegni fog. Ez volt és a lett belőle. Hallj muzsika. Figyelj. Wow, ott seggel. Ez a ne boga. Gyógyszer. Na, valamelyiknek vágj be a segély. Jó nagy bazd. Gyógyszer, ő jön. Gyere. Gyere. Ide segg. Ez a hő. Igen, yeah. Fuck Anna, fuck Anna. Ez legyen a házi állat. Támadás képes. Nem, ez hasznos. Mennyi filmet láttak Martinaj róla? Gyújtsál rá! Gyújtsál rá, bazd meg! Széjjel! Kettő! Hármat! Békát kéne találni. Ne fogd meg! Két fluor. Te nagyon csöndben vagy, öcsém, mi van veled? Két fluor. Flór Bandi. Flór Ádám. És Flór Andris. SP és Flór. És akkor egyet. Boruljatok össze. meg a Flórand is. Boruljatok össze, mint két kicsi legó. Várjál, így. Várja, aztán mondani. Hozd vissza! Gyújtsuk fel! Ne gyújts már fel, adjad már, nem kell. Itt a haver csótány. Hülye. Hopp, leesett. Hagyjad. Dobjuk a számot. Reptesd meg. Végbe a tükrözés végezzen nála. Kurva nagy amúgy. Aha, szép nagy. Tiszta úgy. Ilyen nagyot régen lesz. Hát gyógyszert teszre jár. Megre próbált, ugye gyerek? Gyere, legyél benne te is. Már voltam benne. Megint leszel. Ó, jó. Szívjad. Már cigit. Nem látszik a haver. Nagyon mozgatod. Discovery. Hű, de szép. Jó, tegyük el, nem?